hőstermelői változások a korábbinál kedvezőbb módon adózhatnak az agráriumban tevékenykedő kisvállalkozások. Egyszerűbb ügyintézés, csökkennek az adminisztratív terhek, ösztönzik az önkéntes jogkövető magatartást. Fejlesztések, kisebb összegű, de jelentős beruházások valósultak meg idén Baktalóránd-házán. 800 fővel emelkedett a beazonosított koronavírus fertőzöttek száma, és 103 beteg hunyt el. Köszöntöm Önöket, a Kölcsei Televízió híradóját látják. Megérkezett hazánkba az újabb adag vakcina szállítmány, ezúttal közel 39 ezer embernek elegendő oltóanyag jött. Kedden reggel már körülbelül 5 ezer adagot ki is szállítottak a Semmelweis Egyetem gyógyszertárába. Eddig csaknem 12 ezer egészségügyi dolgozó kapta meg az első oltást. Jelenleg 25 oltóponton lehet kérni a frontvonalban dolgozóknak a vakcinát. Új szervezeti forma és kedvezőbb adózási környezet szerint folytathatják tevékenységüket az őstermelők és a családi gazdaságok. A törvénymódosítás szerint megszűnik a fizikai őstermelői igazolvány, három szervezeti formában őstermelőként, őstermelők családi gazdaságaként és a családi mezőgazdasági társaságként is működhetnek. Az új jogszabály célja a gazdaságok erősítése, a generációváltás támogatása és a termelők együttműködésének ösztönzése. Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében megközelítőleg 35 ezer gazdálkodó végzi tevékenységét őstermelőként, családi gazdaságból pedig több mint 2000-et tartanak nyilván. Az Agrár és Pénzügyminisztérium, valamint a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara ősszel terjesztette be az ilyen formában működő gazdaságok adózási reformját, melyet néhány héttel ezelőtt fogadott el az országgyűlés. A változtatások legfőbb célja, hogy az agrártársadalom számára egy átláthatóbb és kedvezőbb adózási rendszert alakítsanak ki. Az őstermelő bevételének 25%-át most a mezőgazdasághoz közvetlen kapcsolódó tevékenységből is szerezheti. Csak egy-két dolgot, hogy elvetheti a szomszédnak, hogy kiszántassa a földét, megmunkálhassa, és ami jövedelmet kap, abból itt 25%-át legálisan lekönyvelheti. Vagy a bizonyos 600 ezer forintos kedvezményből most már ez a kategória a minimálbérhez van kötve, ami minden évben reméljük, hogy változik, így mindig ez is változik. A minimálbér 50%-áig lehet, ami körülbelül most nagyjából 1 millió forint, vagy az éves minimálbér 10-szereséig, mint egy 20 millióig terjedhet a bevétel. Az adózási változtatások mellett a tevékenységi kör is kibővül. A földforgalmi törvényben meghatározott mező, erdőgazdasági és kiegészítő tevékenységekkel. Az új jogszabályok értelmezésében és a teendőkkel kapcsolatban a falugazdászok nyújthatnak segítséget. Megszűnik a fizikai őstermelői igazolvány, az értékesítési betétlap, így nem kell menni március 20-áig ezt érvényesíteni. Az őstermelő nyilvántartásba, aki felveteti magát, az mindaddig őstermelő marad, míg ezt valamilyen okból nem törölteti. Úgyhogy azoknak talán, akik ezt töröltetni akarják más okok miatt, vagy bármilyen ok miatt, azoknak jó lenne a falugazdást megkeresni a következő év elején. Ugyanis emlékeztetnék mindenkit, hogy 16 nap után kamarai tag lesz, ami kötelezettséget von maga után. További módosítás, hogy a jelenlegi közös őstermelői tevékenység és a családi gazdaság egyesített formája az őstermelők családi gazdasága lesz. Adózásuk az őstermelőknél megszabott értéket többszörözi a résztvevők számával. Fontos ugyanakkor, hogy a kedvezményes adózás értékhatára maximum 4 személyre számított összeget tehet ki, tehát megközelítőleg 80 millió forintot. Ez főleg az egyes gazdaságok és birtokok későbbi elaprózódását akadályozhatja meg. Tovább egyszerűsödik idén az ügyintézés. A bürokrácia csökkentés jegyében már a csecsemőgondozási vagy a gyermekgondozási díj iránti igény is benyújtható elektronikusan. Az állampolgárok mellett mérséklődnek az egyéni vállalkozók és a gazdasági társaságok adminisztratív terhei is. 2010-ben kezdődött el itthon a bürokrácia csökkentését célzó program. Azóta számos területen egyszerűsödött az ügyintézés, az intézkedések sora pedig idén tovább bővül.
Mint a miniszterelnökség néhány nappal ezelőtti közleményéből kiderül, az újonnan hatályba lépő jogszabályok nem csak a vállalkozók és az állampolgárok terheinek mérsékléséhez járulnak hozzá, hanem a szankciótörvény életbe lépésével a közigazgatás, a bírságolás helyett elsősorban az önkéntes, jogkövető magatartást ösztönzi. A bürokrácia csökkentő csomag újabb elemeinek is az a célja, hogy online akár otthonról minél szélesebb körben tudjuk az elektronikus szolgáltatásokat igénybe venni. Immár egy hiány 450 kormányhivatali ügykörben nyújthatunk be a kérelmek elektronikus űrlap segítségével, így már a csecsemőgondozási vagy a gyermekgondozási díj iránti igény is. A gazdaság versenyképességének javítása érdekében csökkennek az egyéni vállalkozók és a gazdasági társaságok adminisztratív terhei is. Egyszerűsödik például a vállalkozás gazdasági társasági bankszámla megnyitása, valamint megszüntetése során szükséges ügyintézés, hiszen 2021-től nem kell külön felkeresni az adóhatóságot, a gazdasági kamarát és a jegyzőt. Az egyéni vállalkozóknak pedig lehetőségük lesz a kamarai nyilvántartásba vétel iránti kérelmet, a NAV-nál az egyéni vállalkozási tevékenység megkezdésének bejelentésével egyidejűleg kezdeményezni. Az ingatlan vásárlók válláról is lekerül némi teher. Számukra könnyebbséget jelent, hogy egyszerűbbé válik a jelzálog jogbejegyzése. Az építetők számára pedig az, hogy megszűnik az építésügyi hatósági engedélyek meghosszabbítására irányuló eljárás, és az eddig kezdeményezhető hosszabbítás ideje beleolvad az alapengedély hatájába. Ezzel az építkezés megkezdésére 4, a befejezésére további 6 év áll majd rendelkezésre. Országosan több ezer települési szintű közhiteles nyilvántartás integrálásával létrejött az országos kereskedelmi nyilvántartási rendszer is. Ennek köszönhetően az állampolgárok gyorsabban és hatékonyabban tájékozódhatnak az egyes kereskedelmi és szolgáltatási tevékenységet végzőkről, azok nyilvános adatairól, többek között az üzlet helyéről, nyitvatartásáról vagy az árusított termékek köréről. A koronavírus járvány Baktalo Rántháza életében is éreztette negatív hatásait, de a 2020-ra előirányzott önkormányzati feladatoknak maradéktalanul eleget tudtak tenni. A védekezés nagy összeget emésztett fel, azonban a tervezett és elindított beruházások mind befejeződtek. 2020-ban a nagy beruházások ugyan elmaradtak, idén már tervben van egy sportkomplexum építése. Baktalo rendházán a jelentősebb beruházások elmaradtak, aminek az oka, hogy 2019-ben fejeztek be egy több évig tartó, közel 3 milliárd forint összértékű projektcsomagot. 2020-ban az egyik legnagyobb beruházás a városi piaccsarnok építése volt. A Magyar Falu program keretében útfelújítást valósítottunk meg a városközpontban lévő utcákban, ez 30 millió forint értékű. Mindkét orvosi körzetünk eszközökkel lett ellátva, ez nagyságrendileg 6 millió forint, illetve került a városgazdálkodási feladatokhoz eszközöket beszerezni közel 15 millió forint értékben, tehát ezek voltak a Magyar Falu program nyertes pályázatai. Ezen túlmenően befejeztük a városi piac építését, amely ebben a hónapban megnyitja kapuit. A városi piac építése 46 millió forintba került a településnek, tehát ezek voltak azok, amelyek ebben az évben realizálódtak és megvalósultak, mint fejlesztések. A járványhelyzet miatti védekezés jelentős összeget, 6-8 millió forintot emésztett fel. A gépjárműadó miatt kiesett bevétel pedig 8,5 millió forint volt. Mindezek ellenére több beruházás is a tervezőasztalon, illetve már engedélyeztetés alatt van 2021-re. Örömmel mondhatom, hogy vannak ilyen pályázataink és lehetőségeink. Összegszerűségében jelentősen több, mint ebben az esztendőben. Említhetném ugyancsak toppos forrásból a bölcsőde tervezett megvalósítását. Három csoportos bölcsődét fogunk építeni jövőre, 350 millió forint értékű. A kastély pincéjének a felújítása történik meg, közel 100 millió forint összegben realizálódik, ez a megyei turisztikai program keretében, illetve egy sportkomplexumot szeretnénk megvalósítani több mint 1,5 milliárd forint összegből. Erre vonatkozóan az erőkészületek zajlanak 2021-ben, erre
nyertünk összesen 180 millió forint támogatást, tehát ezek a jelenleg ismert kilátások, amelyek már támogatói döntéssel rendelkeznek. A tervezett sportkomplexum nem csak a település, hanem a járás sportolni vágyó lakóinak nyújt majd olyan szolgáltatásokat, amik eddig szinte egyáltalán nem voltak elérhetőek. A tervek között szerepel egy műfüves labdarúgópálya, teniszpálya, kondipark, illetve a beruházás magában foglalja egy sportcsarnok megépítését is. Ebben a normál méretű kézilabdapálya mellett egy bowlingpálya, egy tekepálya, egy fallabda és egy wellness részleg is helyet kap. A 2020-as évre tervezett fejlesztések kivétel nélkül megvalósultak Nagyhalászban, a terület és település fejlesztési operatív program segítségével 105 millió forintból utakat újítottak fel, és a közintézmények energetikai korszerűsítését is elvégezték. A tervek között szerepel egy gyümölcsfeldolgozó üzem építése, és elkezdődött a külterületi szennyvízberuházás előkészítése is. A településen a munkanélküliségi ráta alacsony, olyannyira, hogy a közmunkaprogramban egyre kevesebben jelentkeznek. A vállalkozások is szépen fejlődnek, a település ipari területén 5 vállalkozás jelezte, hogy építene vagy meglévő egységét bővítené. 2020-ban befejeztük a települési operatív programban szerzett forrásból a Nagyhalász zöldváros kialakítása elnevezésű pályázatunkat, amelyből 9 projektelemet valósítottunk meg. Egy szerény költségvetésben nagyon hasznos beavatkozásokat végeztünk a településen. A befejeződött a temető fejlesztés, amely a LIDER programból pályáztunk. Itt utakat alakítottunk ki, aszfaltoztunk, illetve zúzott kővel, borítottuk a temetőben az utat, illetve vizes blokkot alakítottunk még ki a ravatalozóban. Továbbiakban a bölcsődése, művelődési ház energetikai korszerűsítését fejeztük be. Sikerült egy kondiparkot építenünk. A nagyhalászi református templomnak a teljes felújítását sikerült megcsinálni. Ezt a nagyhalászi református egyház község pályázta és oldotta meg Nagyhalászban. Többek között volt még egy nagyon fontos beruházásunk, ez a körforgalmi csomópont kialakítása a település központjában, illetve ehhez tartozó 38-21-es útnak a teljes felújítása volt a nagyhalászi szakaszon, illetve Ibrány egy szakaszán. Folyamatban van a település közvilágításának fejlesztése, korszerűsítése, aminek kivitelezését a jövő évre tervezik, és elbírálás alatt van egy pályázat, ami a leromlott városrészek felújítását célozza meg. A gazdaságélénkítő program 2. ütemében sikerült nyernünk egy gyümölcslé feldolgozó üzem létesítését, amely a START programra épülve fogunk megvalósítani. Ezt jövő év október végére kell befejeznünk, illetve elkezdődött a külterületen lévő ingatlanjainknak a szennyvíz beruházása, olyan szempontból, hogy műszaki tanulmányok készítése megtörtént, és a belügyminisztérium közfoglalkoztatási és vízügyi helyettes államtitkársága a műszaki javaslatot elfogadta, és a fejlesztési igényeket nyilvántartásba vette. A közel 600 lakos, aki a külterületen lakik, ehhez a szolgáltatáshoz hozzá fog jutni hamarosan. A pandémiás helyzet kialakulása óta az önkormányzat igyekezett a helyi lakosokat segíteni, így mind az első, mind a második hullám során a város teljes lakossága, tehát minden háztartás számára biztosított tisztítócsomagot és karácsony előtt élelmiszercsomagot is. A Siketek és Nagyot Hallók Országos Szövetsége már az 1980-as évektől kezdődően tevékenykedik a jelnyelv elismeréséért és fejlesztéséért. Ennek magasabb szintre emelése érdekében 2006-ban elfogadtak egy stratégiát, amely rögzítette, idézem, el kell érnünk, hogy jogszabály szülessen a magyar jelnyelvről, és ismerjék el jogilag a magyar jelnyelvet. 3 év alatt érte el céljait a Siketek és Nagyot Hallók Országos Szövetsége, hiszen 2009-ben törvényben rögzítették a magyar jelnyelv használatát, ami azóta folyamatosan fejlődik. Kutatások indultak és oktatásokat is szerveztek. Idén júliusban pedig a parlament egyöntetűen fogadott el egy fontos törvénymódosító javaslatot, amely szerint jelnyelvből is lehetséges nyelvvizsgát tenni. Az államilag elismert nyelvvizsga lehetősége nem csak siket személyeknek,
az nagy eredményt, hanem a magyar jelnyelvnek is, és a magyar társadalomnak is. Megjelent egy újabb nyelv, amiből vizsgát lehet tenni, ami 10 000 siket és 60 000 súlyos nagyot hallóval történő kapcsolattartást tudja megkönnyíteni. Szükség lenne olyan szakemberekre is, akik a hivatásuk gyakorlását magas szintű jelnyelvi tudással tudnák végezni, például a segítő szakmákban, a szociális és egészségügyi területeken. Kelet-Közép-Európában az első között vagyunk, ahol megvalósul mindez. Nyugat-Európában és Amerikában ez már megvalósult korábban is. Magyarország most felzárkózik a fejlett nyugatból ebben a témában. A jelnyelv szélesebb körben való megismertetése sokat segíthet az előítéletek lebontásában, segíti a halló és siket emberek közötti kapcsolatok erősödését és a kölcsönös megértést. Szinttől függően 300-800 óra alatt sajátítható el a jelnyelv használata. A jelnyelvet kizárólag képzett anyanyelvi jelnyelv használó oktatók tudják hitelesen átadni. Tehát a képzéseken kizárólag hallássérültek oktatnak, akiknek anyanyelve a magyar jelnyelv. A jelnyelv elsajátításához legalább annyi energia, tanulás és idő szükséges, mint bármelyik más hangzó nyelvekhez. A siket közösségben a kommunikációra is szükség van, hogy a tudás beépüljön, tehát részt kell venni a közösségben. Az is fontos, hogy minél több jelnyelvi oktatóval és minél több jelnyelvi oktatótól tudjanak a hallgatók tanulni, és minél több jelnyelv használó siket személlyel kommunikáljanak a tanulási folyamatok során. Tehát ez a tanulási folyamat a szintektől függően 3-4 évet is igénybe vehet. De természetesen az egyéni különbségek is számításba jöhetnek. 2021. július 1-e után lehet leghamarabb államilag elismert nyelvvizsgát szervezni jelnyelvből. Hamarosan kezdődik a törvény végrehajtásának folyamata, tehát az elkövetkező időszakban komoly szakmai egyeztetések során alakítják majd ki azt a szabályrendszert, amely a jelnyelvből tett államilag elismert nyelvvizsgára vonatkozik, és illeszkedik a hangzó nyelvekre vonatkozó nyelvvizsga szabályozáshoz. Tíz győzelemmel és egy verességgel a tabella első helyén zárta a bajnokság első körét a Hübner Nyíregyháza Blue Sharks az NB1B piros csoportjában. A HEP kupában pedig egy győzelemre van a négyes döntőtől Siska János együttese. Szerdán folytatódik a bajnokság, a kék cápák a jelenleg 6. baját fogadják a Continental Arénában. Amikor az elmúlt év őszén a koronavírus járvány miatt a szövetség befejezetté nyilvánította a szezont, a Nyíregyháza az első helyen állt a bajnokságban. A 2020-21-es idénynek immár Sitko Ernő nélkül vágott neki a csapat, amelybe a hazatérő Mohácsi Máté mellett légiósként Immanuel Ubija és a fiatal Kuttor Gergő érkezett. A bajnokságban 8 győztes meccs után szenvedték el első és eddigi egyetlen vereségüket a cápák, a második számú kupasorozatban pedig egy győzelem hiányzik a négyes döntőhöz. Úgy gondolom, hogy sikeres fél év van mögöttünk, pláne úgy, hogy a felkészülésünk közepén ugye karanténba kellett vonulnunk, és több játékosunk vírusos lett, és úgy kezdtük el a szezont, hogy kevesebb játékosunk volt, illetve kevesebbet tudtunk edzeni. De az a lejátszott 11 mérkőzés, bajnoki mérkőzés, illetve 3 kupa mérkőzés, 14 mérkőzésből egyszerre kaptunk ki, azt gondolom, hogy ez nagyon jó mutató, és szeretnénk ezt tovább folytatni, illetve egy vereség sem legyen. A csapatkapitány Busz Iván szerint a játékos keret és az edzésmunka minősége áll a jó szereplés hátterében. Nem lenézve a többi csapatot, de a mi keretünk a legerősebb egyénileg, és elő vagy utóbb ez általában a meccseken is kijött, vagy kiütközött. Vagyunk 7-8 olyan játékosok, akik vagy NB1-es tapasztalattal rendelkeznek, nagy rutinnal, és megéltünk már egy-két csatát, és cool szituációban mindig volt valaki, aki előre tudott lépni egy fontos hármassal, egy jó védekezéssel, egy nagy demoralizáló zsákolással, és taktikailag nagyon jól fel vagyunk készítve, sokat edzünk, szerintem a legtöbbet a másodosztályú csapatok közül,
és még szerintem többet is, mint az első osztályú csapatok, mert ők ugye meccs-meccs hátán muszáj játszaniuk nekik. Széles a taktikai repertoár, tehát sokszor tudunk variálni védekezés meccs közben, támadásban is. Janiék figyelik egyfolytában, hárman ott vannak az oldalvonalnál, hogy mi az, ami működik, mi az, ami nem, mit erőltessünk, mire figyeljünk. És ez, illetve az, amit mondtam, hogy jó játékosaink vannak, ennek az ötvözete, az szerintem az nagyon jól működik. Ősszel az ellenfelek edzői többször említették első számú bajnok esélyesként a nyíregyházi csapatot. Bár az igazán fontos meccsek a rájátszásban következnek, a cápák eddigi szereplésükre alapozva mind a bajnokságban, mind a hepkupában az elsőséget célozzák meg. Így kezdtük el, hogy felszeretnénk jutni, úgy is raknunk össze a csapatot. Úgy néz ki, hogy a győzelmek is úgy jönnek. Mindenképpen szeretnénk ezt folytatni. A hepkupa mérkőzésünk úgy néz ki, hogy jövő hét szerdán lesz a Cegléd ellen, ha jól tudom, Szolnokon. Mindenképpen meg szeretnénk ezt a mérkőzést nyerni, nem lesz könnyű, idegenben fogunk játszani, és a Cegléd az nagyon jó csapat, ugye a zöld csoportban, de szeretnénk bejutni mindenképpen a négyes döntőbe, illetve a bajnokságban mindenképpen ott lesz, szeretnénk lenni az élen. A bajnokság szerdán folytatódik a cápák számára, 17 órától a tabella 6. helyén álló Baját fogadja Siska János együttese. A mérkőzést csütörtökön 20:30-tól láthatják a Kölcsey televízió nézői. Végül nézzük a legfontosabb híreket ismét néhány mondatban. Új szervezeti forma és kedvezőbb adózási környezet szerint folytathatják tevékenységüket az őstermelők és a családi gazdaságok. A törvénymódosítás szerint megszűnik a fizikai őstermelői igazolvány. 3 szervezeti formában, őstermelőként, őstermelők családi gazdaságaként és a családi mezőgazdasági társaságként is dolgozhatnak a gazdák. Az új jogszabály célja a gazdaságok erősítése, a generációváltás támogatása és a termelők együttműködésének ösztönzése. Tovább egyszerűsödik idén az ügyintézés. A bürokrácia csökkentés jegyében már a csecsemőgondozási vagy a gyermekgondozási díj iránti igény is benyújtható elektronikusan. Az állampolgárok mellett mérséklődnek az egyéni vállalkozók és a gazdasági társaságok adminisztratív terhei is. Továbbá az ingatlan vásárlók és az építtetők dolga is könnyebbé válik 2021-ben. A koronavírus járvány Baktalóránd háza életében is éreztette negatív hatásait, de a 2020-ra előirányzott önkormányzati feladatoknak maradéktalanul eleget tudtak tenni. A védekezést nagy összeget emésztett fel, azonban a tervezett és elindított beruházások mind befejeződtek. A nehéz helyzet ellenére 2021-ben megépül egy 3 csoportos óvoda, felújítják a kastély pincéjét, és tervező asztalon van egy sportkomplexum építése is, mintegy 3 milliárd forint értékben. Január 5-én kedden a Kölcsey televízió híradóját látták, amelye holnap este várjuk legközelebb önöket. Addig is látogassanak el weboldalunkra a most elhangzott tudósításokért. Már a munkatársaim nevében is megköszönöm figyelmüket, viszontlátásra! Többnyire erősen felhős lesz az ég, szerdán hajnal tájt, leginkább a térség nyugati részein már ismét lehet eső, záporeső. Holnap szintén erősen felhős lesz az ég. Késő délutánig többfelé várható eső, záporeső, de záporos csapadék ezt követően is előfordulhat. A délkeleti, majd a délire forduló szél helyenként megélénkül. A legmagasabb nappali hőmérséklet 4-8 fok között alakul. Egyre nagyobb területre térnek vissza a reggeli fagyok, és délután is csak pár fokkal emelkedhet fagypont fölé a hőmérséklet.